Én is sok szeretettel köszöntök mindenkit. Beszéltünk szomorúról, beszéltünk örömről, beszéltünk boldog életről. Én egy kicsit a gyakorlat oldaláról szeretném elmondani, hogy miről is lehetne szó. Persze csak úgy, hogyha ti is akarjátok. Nem az a cél csak, hogy most előfizessetek gyorsan a boldog életre, bár nem baj, hogyha megteszitek. Sokat segítetek vele, sokaknak segítettek vele. Én arról szeretnék beszélni, hogy hogyan lehetne segíteni. Régen töröm a fejemet ezen, és gyakorlati segítséget szeretnék adni, és ez a gyakorlati segítség, ez már régen meg is jelent, de valahogy visszhang nélkül maradt, és ezt a napot használom ki, hogy erről beszéljek. Nagyon sok ember azt gondolja, hogy az embereket úgy lehet keresztényé tenni, hogyha odaállok eléjük, és akkor egy meggyőző beszédet mondok. Fölpattannak az emberek, és életükbe keresztények lesznek. Ez így nem működik. Tehát ez így nem működik, hogy én egy tippel rögtön keresztényé teszem az embereket. A misszió, és ezt meg kellene tanulni, nem prédikáció, nem prédikálás, hanem bizonságtevést jelent. A bizonságtevés viszont egy elavult szó, ma nem nagyon értjük ezt a szót, hogy mi az, hogy bizonságtevés. Azt gondoljuk, ilyen hitre agitálás, MV módszerrel, vagy valami más kereskedelmi módszerrel. Ez óriási tévedés. A mai embernek van egy hiánya. És ezt a hiányt úgy hívják, hogy egyedül vagyok a tömegbe. David Riesman, ez a nagyon híres szociológus, amerikai szociológus, 1947-ben írta ezt a könyvet, hogy a magányos tömeg. Ma a magányos tömeg világában élünk. És az emberek kapcsolatokra vágynak. Márpedig a misszió ez volt. Zoli felolvasta Máténak az elhívását. Volt egy előítélet fal, hogy ilyenek a vámszedők, és tényleg olyanok is voltak. Csak ezt elfelejtették az emberek, hogy a fal másik oldalán is emberek vannak, és ezeknek az embereknek szüksége van valamire. Beszélgetésre, közösségre. Csináltam egy kis füzetet, aminek az a címe, boldog élethez illő címe, hogy az öröm iskolája. Tudniillik, az örömet is tanulni kell. Megkérdezték délbe is tőlem, hogy mi az, hogy öröm. Nagyon nehéz meghatározni, délelőtt is sok mindent mondtam. De vajon hogy lehet örömre tanítani? Milyen pedagógus hajlandóságú emberke vagyok, hiszen mióta is 1967 óta, Zoli kiszámolja gyorsan tanítok. 57 éve. 47 éve tanítok, ezért természetesen egy kicsit didaktikailag, tehát tanítási szempontból próbáltam megfogni ezt a kérdést, és ez egy munkafüzet tulajdonképpen. Elmondom, hogy mi van ebben a munkafüzetben, aztán alkalmazom majd egy kicsit tovább, mert azt szeretném, hogy nem én írnám ezeket a munkafüzeteket, hanem ti gyakorolnátok ezeket a házi feladatokat. Ez a munkafüzet ugye arról szól, ide van írva, ajánljuk ezt a munkafüzetet imacsoportok, ifjúsági csoportok, gyülekezeti programok, valamint missziói közösségek részére kiscsoportos, 10-15 főből ideális, annál kevesebb is lehet, de több ne legyen, beszélgetések céljára. Hogy gondoltam én ezt az egészet? Vannak barátaitok, nem? Ezek a barátok körülbelül egyformán érdeklődnek a dolgok iránt, mint ti, mert különben nem lennétek barátok. Vannak ismerőseitek, talán rokonok. Nézzétek meg, hogy milyen ritkán találkozunk. Lehetne azt csinálni, hogy mondjuk minden 2 hétben. Ugye ez nem sok. Megbeszélnénk egy délutánt, amikor találkoznánk. De mivel töltjük a délután? Többek között az örömiskolájával. Ez az örömiskolája következőképpen épül fel ez a kis füzet, hogy beszélgetős füzet. A beszélgetést kellene vállalni valakinek, aki vezeti ezt a beszélgetést, hogy kell ezt csinálni, hogyan szervezünk beszélgetéseket. Az első 3 oldalon ezt le is írom, hasznos tanácsok vannak, lehet kicsit másképp is, nem ez Médek és Perzsák törvénye, de bizonyára sok hasznos tippet találtok benne. És akkor ilyen dolgokról
van ebben az öröm iskolájában szó, hogy örülni, tanulni kell. A sírás öröme, a tárgyak öröme, a munka öröme, az idő öröme, örömlabló bálványok, a pihenés öröme és az újrakezdés öröme. Ezek mind-mind olyan öröm alkalmak, amiket meg kellene tanulni. Na most az egyes dolgok azok úgy kezdődnek, hogy van egy összefoglaló az elején. Ez azért van, ez az összefoglaló az elején, hogy körülbelül tudjuk, hogy mit akarunk. Tudnélik, mindig minden tanításnál, meg minden ilyen csoportos beszélgetésnél az szokott a baj lenni, hogy elkezdjük Ádámtól, Évától, és a Jelenések könyvéhez nagyon nehezen érünk el, de mert 6-szor eltévedünk. Ezért mindig azt szoktam mondani, hogy prédikálni nagyon könnyű. 3 szabályt kell tudni. Tudjátok, hogy lehet jól prédikálni? Ezt, aki prédikál, annak mondom. Tudni kell az első mondatot, ahonnan elindulunk, tudni kell az utolsó mondatot, ahova el akarunk érni, és tudni kell azt a 3 vagy 4 lépést, amit meg akarunk tenni, hogy az első mondattól eljussunk az utolsóig. Aki ezt tudja, az tud prédikálni, aki ezt nem tudja, az más hírkefogóságokra is hajlamos, szoktam volt mondani. Itt is úgy van, hogy először van egy cél. Például kinyitom most hirtelen valahol ezt a füzetet, mondjuk mindjárt kezdjük az elején, örülni, tanulni kell. Azt írom itt, az örömöt is tanulni kell, hiszen miután megszülettünk, állni, menni, beszélni, viselkedni tanulunk, azután beirattak minket az iskolába, hogy írni, olvasni, számolni tanuljunk. Örülni az élet iskolájában lehet megtanulni. Amikor a világra jöttünk, örömre születtünk, és emberi válásunk akkor fejeződik be, amikor megtanuljuk azt, amit Pál a lelkünkre tüköt, mindenkor örüljetek. Örüljek az Úrban, mindenkor örüljetek. Hogyan lehet ez? Itt kapsz egy jó tanácsot ehhez, ami egy házi feladat, csak akkor használ, ha megvalósítsz belőle valamit. Gyere el, beszélgessünk róla. Így kezdődik az egész. És akkor minden alkalomhoz adok 7 megbeszélendő kérdést. Az első, miért tört össze a keresztény optimizmus, hiszen a kereszténység azért terjedt el, már az első században gyorsan, hogy az akkor ismert világon Krisztus neve ismert volt 70 év alatt. Nem volt MV módszer, nem volt tévé, nem volt rádió, nem volt számítógép. Azért terjedt el, mert a kereszténység egy optimista vallás volt. Megoldotta az élet gondjait. Tehát miért tört össze ez a keresztény optimizmus? Ezt kellene megbeszélni. Most nem olvasom fel, itt is van néhány tipp, ami segítene a beszélgetésbe. Aztán külső vagy belső feltételei vannak az örömnek. Azután a célra találás öröme és a céltalanság örömtelensége. Azután kell-e az örömhöz a másik? Azután hogyan tanítsam magamat örömre, avagy a hálaadás titka? Azután csak a hegytetőn lehet örülni? Azután hová rejtettük el mi keresztények az örömöt, és hogyan lehet ezt megtalálni? Ez a 7 kérdés, amihez vannak tippek, és akkor mindig van egy házi feladat. Elmegyünk, és ezen a házi feladaton gondolkodunk, ami egy rövid házi feladat, most elolvasom itt, gondolkozunk el azon, hogy mit kellene változtatni ahhoz, hogy visszataláljunk az örömhöz. De ne a külső körülmények megváltoztatását tervezzük csak, hanem a belső szemléletváltozást. Következő alkalommal oszd meg ezt mi velünk. Mire gondoltál? Aztán néha vannak ilyen jó mondások, hogy egy Széchenyi Zsigmond mondást írtam ide, a tapasztalat soha nem az az élmény, tapasztalatot soha nem az élmények számát, hanem mindig csak a belőlük való okulást, hasznosítás mértékét jelenti. Ez is megszívlelendő. Van ilyen, és akkor mindig itt van egy kis hely, ahova felírhatod a gondolatodat, készülhetsz rá. Következő alkalommal megint találkozunk. És így megyünk végig, a sírás öröme, akkor a munka öröme, pihenés, amit felsoroltam. Nagyon sok szeretettel ajánlom ezt mindenkinek, és most alkalmazom ezt a boldog életre. Ha van egy boldog életem, ebben a boldog életben mindig van nagyon sok tipp. Egyrészt itt van ez az új szám, igen, ez az első szám. Van mindig egy bevezető, elgondolkodtató vezércikk, ami nagyon sok érdekességet, és a testünkről van nagyon sok érdekesség, hogy mi védjük meg csontjainkat, mit tehetünk a zsírmáj ellen,
12 hét az egészséges vérnyomásért, cukorbetegség és a magány, stb. Azután van egy-egy érdekességről, most a pisztáciáról, a karalábéről olvasunk, és így tovább. Azután vannak olyanok az idő az élethez, az időbeosztásunk. Tetszettek azon gondolkodni, hogy gyöktek már így, hogy semmire sincs időm? Most tessék végig gondolni. Dédanyáink patakba mostak, nincs Tobi Szuper és mosógép. Patakba mostak, szőtek, fontak, stoppoltak, és nem nyögtek úgy, hogy semmire sincs időnk. És leteszem az esküt, akkor is 24 óra volt egy nap. Mi történt az idővel? Ki lopta el az időnket? Hogy van ez? Érdemes rajta gondolkodni? Mert ez így van. Mert az idő az nem egy mennyiségi fogalom, ez egy minőségi fogalom. Hogy tudom az időt megragadni? Diákoknak is mindig szoktam mondani, drágáim. Az időbeosztás a legnagyobb tantárgy. Nem vizsga előtt kell magolni éjjel-nappal, 2 liter fekete kávét megívva, és ezt mondom a diákoknak, ezek mindig jönnek, éjjel tanultak fekete kávéval, stenkelték magukat, és akkor bejönnek, kihúzzák a titelt, elájulnak. Már ezt komolyan mondom, rövid és eseménytelen életem során legalább 80 esetem volt, hogy vizsgán elájult egy kislány. Minden esetben óriási kávémennyiséget ivott, mert a kávé így feldob, de amilyen feldob, olyan mélyre esik vissza. Van gyógyszer is ellene, ezért mindig hordom a zsebembe a kockacukrot, nem a kutyáknak és a lovaknak, hanem a ájulós kislányoknak. Tudnélik, hogyha a cukorszintet megemelem, akkor helyre jön a kislány. Ez a gyógyszerem. Ezt csak úgy véletlenül mondtam el. Tehát sokféle tartalom van egy boldog életben. El lehet, ha ezt az örömiskoláját megtetszenek nézni, ebben 8 beszélgetés van egy módszertani rész, meg lehet azt csinálni, hogy kérem szépen, csinálok egy boldog élet klubot otthon. Boldog élet baráti kört. Jön az új boldog élet, elolvasom a cikkeket, és akkor megbeszélésre ajánlom ezt, azt, amazt. Például az ökokrízisről, ökológiai krízisről, stb. Aztán mindig vannak benne jó receptek. Kipróbálok egyet, és egy pici kóstolóval megkínálom őket, és kapják hogy így mondjam, kapnak egy receptet is hozzá, mert kimásolom, vagy azt mondom, hogy nem másolom ki, hanem itt a boldog élet, vedd meg. Ha tetszik, vagy írd le a receptet. Tehát egy kis kört szervezek. Na most ez nem csak a boldog életnek jó, sőt nem ennek jó elsősorban, hanem valahol annak, hogy a mai világban, a széteső világunkban a kereszténységnek egy esélye van. És ez az egy esély nem más, mint az, hogy közösséget építő lényekké leszünk. Nagyon sokszor elhisszük azt, hogy a kereszténységhez nem kell közösség. Vagyok én és a Jóisten, és ez elég. Ez nem így van. Ha vagyok én és a Jóisten, akkor a Jóisten azért hív engem, hogy összekapcsoljon a másik emberrel. A keskeny út, ahogy szoktuk mondani, ami az örök életre vezet, olyan keskeny, hogy azon egyedül nem lehet járni, csak kézen fogva. Ezt sose felejtsétek el. Egyedül nem lehet járni, csak kézen fogva. És éppen ezért, ha a közösségszervezés nincs, akkor a gyülekezeti életünk, meg az egész hitéletünk céltalan lesz. Nagyon sok keresztény ember azt gondolja, hogy úgy van, hogy az angyalok a pontozó bírák, és hány jó cselekedetet tettem, annyi piros pontot kapok, és a kellő számú piros ponton van, az beválthatom üdvösségre, mint ahogy a Tesco-ba, a pontgyűjtési akcióba van. Hát ez így nem így van. A mennybe közösségbe leszünk, és különbözőek leszünk. A mennynek az a lényege, hogy a különböző emberek közösségét itt a Földön kell megtanulni. És ez a lap arra jó, hogy ez nem vallásos dolgokat mond, úgy általában vallásos dolgokat, hanem ez a lap arra jó, hogy a gyakorlati okos életre tanít, okos életközösségre tanít. És ez a közösségépítés a lényeg.
azt hiszem adtam egy tippet, ajánlok hozzá egy kis füzetet, pár forintért meg lehet venni, nem is 1 kiló kenyér ára, igaz? Ezt a kis füzetet, ebben sok minden le van írva, ki lehet próbálni, lehet barátokat gyűjteni, vannak is, csak ezeket a baráti találkozókat tartalommal lehet megtölteni. Tehát nem kell feltalálni a csőbe a lukat, vagy a spanyol viaszkot, hanem a meglévő közösségeinket tartalommal kell megtölteni. És abban a pillanatban egy egészen más életmódot kezdünk élni. Mert Jézus, és ezzel fejezem be, és ígérem, hogy nem sokat fogok beszélni, Jézus, mielőtt elment volna a földről, beszélt az ő második eljöveteléről. És mi nagyon sokszor holmi szenzációs dolgokat erről el szeretnénk mondani, csak elfelejtjük azt, hogy Jézus második eljöveteléről ő mit mondott. Máté evangélium a 23., 24. és 25. fejezetében olvasható ez a beszéd, amit Máté nagyon hűségesen feljegyzett. Miről van itt szó? Ugye úgy kezdődik a 23. fejezet, hogy egy lelki alapot mond el Jézus, hogy kell várni őt. És a farizeusokat állítja oda, és azt mondja, amikor Jézus így szólt a sokasághoz és a tanítványaihoz, az írástudók és a farizeusok Mózes székébe ülnek. Ez volt a szószék. Hát jó helyen vannak, a szószéken ülnek. Tehát mindazt, amit mondanak, tegyétek meg és tartsátok meg. És akkor jön egy de. Mi ez a de? Azt az életformát ne kövessétek. Miért? Cégeres bűnösök voltak ezek a farizeusok? Azt mondjuk, hogy képmutató farizeusok. De mit jelent ez a szó, hogy képmutató? Sokszor azt hisszük, hogy kívül egyenes, belül görbe emberek voltak ezek a farizeusok. Nem. Éppen Jézus korából tudjuk, hogy amikor Pilátust megválasztották Júdea helytartójának, bevonult római hadilobogókkal, a farizeusok rögtön jöttek tüntetni bálványistenek a hadilobogó tetején. Biztos láttunk ilyen hadi oszlopokat, és ezt a Pilátus az Antónia vár falára, ami a főhadiszállás volt, tűztek ki, az Antónia vár pedig falszomszédja volt a templomnak, a farizeusok tüntettek. Pilátus szétzavartatta őket, de az farizeusok nem mentek el. Ostorral verte őket, nem mentek el. Aztán dühibe, mert egész éjszaka üvöltöztek, lement Cezáriába, ez a mai Tel Aviv helyén van. És oda is elmentek a farizeusok, tüntettek. Bezavarta őket a cirkuszba. Rájuk zárta a cirkusz. 3 napig nem adott se inni, se enni. És 3 nap múlva azt mondták, hogy abba hagyja az üvöltözést, hazamehet. Nem mentek el. Megmeztelenítették a nyakukat, hogy ők akarnak az első vértanúk lenni. Akkor mi volt ezeknek a farizeusoknak a baja? Ha elolvassuk a 23. fejezetet, akkor kiderül, hogy az emberekkel való kapcsolata nem volt rendben ezeknek a farizeusoknak. Azt hitték, hogy ők az élhívők, hát mi vagyunk a minta. Ugye elmondja, hogy az imasálat, amit ma is viselnek az ortodox zsidók, megnagyobbították, a bojtokat rajta megnagyobbították, mindenütt elmondták, hogy ők a legjobbak, a leglegebbek, és az emberekkel való kapcsolatuk tönkrement. Jézus azt mondja, hogy ti vagytok a föld sói. De ér valamit a só, hogyha íztelen a leves, és beszorult a sótartóba a só. Jártatok már úgy? Nem jött ki a só. Ér valamit? Na sok keresztény ilyen beszorult só, hogy ízes vagyok, mert megcsináltam ízét, de semmi közöm, nem törődök a világgal, a világnak 100 bajával, hogy patópál urasan. Ér valamit ez? Ez a farizeusi magatartás. És akkor a tanítványok elkezdik mondani, hogy Uram, hát nézd ezt a templomot, hát azért mégiscsak felépítettünk valamit. És akkor Jézus mond egy profétai mondást. 24. fejezet eleje. Kőkövön nem marad. És a tanítványok döbbenten állnak.
Ezek nem egy egyszerű épület, hanem éppen jönnek le a Kidron völgyébe, és ott egy ilyen támfalat épített a heródesi templomhoz, hogy elég nagy legyen az a fennsík, ami a Sion hegyén van. Ez a támfal most is megvan, részlete, ez a siratófal, ha tetszettek már látni, és ott ha tetszettek látni, ilyen kicsi az ember, és ilyen nagy a kő. Ezek 30 köbméteres is van köztük, 27, 24, 13-nál nem kisebb egyik se, köbméteres egy kő. És a 100 méterre így felrakták egymásra, minden kötőanyag nélkül. És azt mondja Jézus, hogy kőkövön nem marad. És most döbbenten mennek a tanítványok Jézushoz, hogy Uram, mikor lesznek meg ezek? Micsoda jele lesz a te eljövetelednek és a világ végének. Tanítványok azt várták, hogy valami különleges jeleket fog mondani Jézus. És akkor Jézus hogy folytatja? Máté 24:4 szerint. Azt mondja, meglássátok, hogy senki el ne hitessen titeket. És felsorol 7 hitetési alkalmat. 3 ebből kívülről jön, 3 ebből ez belülről jön a keresztény gyülekezetből, és a középső pedig a következmény. A kereszténységnek szembeszéllel kell futni. És ez a 7 jel nagyon megdöbbentően teljesedik ma. Nem sorolom el. Jönnek a hamis mesiások. A mesiás az hamis szabadító, ezt jelenti, ha lefordítjuk. Nem vallásos ez. Hát azóta is minden politikus hamis mesiás, nem? Leígéri a csillagos eget választás előtt, nem? Minden pártnál így van, minden országban így van, nem? Aztán halladotok kell majd háborúkról, ez a hűha, most mi lesz? Aztán hallani kell az anarchiáról, hogy nemzet támad nemzet ellen, város város ellen, ország ország ellen, mindenki mindenki ellen. És aztán a keresztény belső állapotokról is szó van, a szeretet sokakban meghidegül, elárulják egymást, gyűlölik egymást, sok hamis próféta támad. Nézzétek meg! És ez mind-mind a hitetés alkalma. De hogy lehet megállni? Ennek a beszédnek a végén Jézus 7 példázatot mond el, a helytállás 7 példázatát. Én csak az utolsót említem. Az utolsó ezek közül az, amikor jobb és bal keze felől állítja az embereket. És nagyon érdekes, ez a 2 csoport látszólag egyforma. Az egyiknek azt mondja, amikor éhes voltam, ennem adtatok, szomjas voltam, innom adtatok, beteg voltam, meglátogattatok, stb. Másiknak meg azt mondja, amikor éhes voltam, nem adtatok ennem, szomjas voltam, nem adtatok innom, beteg voltam, nem látogattatok meg. És mind a 2 csoport egyformát kérdez. Mikor láttuk, Uram, hogy ez történt? És mit válaszol mind a 2-nek Jézus? Egyet. Amikor egyel az én legkisebb atyám fiai közül megcselekedtétek. Velem tettétek meg, vagy velem nem tettétek meg. Rangrejtve Jézus ott van a fele barátodba. Gondolsz erre? Rangrejtve ott van Jézus a fele barátodra, aki rád szorul, nem forinttal, az könnyű, az nagyon könnyű kielégíteni. A mai ember azt mondja, mint a 38 éves beteg a Betesda partján, Uram, nincs emberem. Ennek a Boldog Élet című újságnak az a célja, hogy egész közel menjen az emberhez, minden vallási és a többi különbség nélkül. És az a célja, hogy tanítson bennünket embernek lenni az embertelenségben. Tanítson bennünket arra,
hogy a másik kezét meg kell fogni. Mert a keskeny út olyan keskeny, hogy nem lehet egyedül járni, még egyszer mondom, csak kéz a kézbe. Ezért hát ne csodára várjunk, hanem vegyük észre az, hogy Jézus a felebarátban ott kopogtat. Olyan nagy kérése Jézusnak az, hogy mondjuk 2 hetente egyszer, úgy baráti körben szabadon beszélgetve. Beszéljünk egy kicsit a lelki élet dolgairól is, vagy a testi élet dolgairól is. Talán a testivel kezdjük. Van egy segédkönyvünk, a Boldog Élet. Megtehetjük. Nem kell hozzá óriási nagy evangelizációs, ilyen-olyan, amolyan reklám, csak szét kell nézni a baráti körünkben, szomszédaink körött. És ha 3-an elkezdjétek, akkor van egy 4., akiért imádkoztok, aztán van egy 5., aki jönni fog, aztán van egy 6. És amikor 10 lesztek, akkor gondolkodjatok, hogy ezt 2 csoportra kellene bontani. A sejtjeink is így szaporodnak, nem? Olyan szörnyű nagy dolog ez. Olyan lehetetlen kérés ez Jézusnak tőlünk. És olyan nehéz ez, hogy ehhez egyetemi tanulmányokat kell folytatni. Nagyon egyszerű. Csak el kell kezdeni. Hát ennek a napnak valahol itt van a célja. El kell kezdeni. Indulni kell. Van segédanyag, nem csak ez a füzet, csak kell, akkor még más füzetet is csinálunk, de ott a Boldog Élet egy számba, nézzétek meg, mennyi mindenről lehetne beszélni. Például úgy kezdődik itt, hogy csak kinyitottam, mosolyogni érdemes. Miért? Aztán kinyitom, van rejtvény is, azután vásároljon üdülési jogot a házasság falván, ez a házasságról szól fiataloknak, nagyon klassz tanácsok vannak benne. Azután a különbségekről, aztán még kirándulási érdekességek is vannak. Például itt van a Kazári Jolitufa hegység, tetszenek tudni róla? Itt van közel. Nem, ne olvassák el, nem mondom el, nem olvassák el. Az ökológiai krízis, csak úgy lapozom. Nem sok érdekes beszélgetni való van? Mindezt a közösségépítés jegyében. Mert ha a testi és a lelki, az anyagi világ, az egymással való kapcsolatunk, az Istennel való kapcsolatunk fényében van, akkor a belső lelki nagy vitáinkat is jobban tudjuk rendezni. És ez a vitarendezéshez, meg ezekhez a nagyon jó dolgokhoz, amihez finom teját tessenek főzni, egy kis pogácsa is el kell melléje, vagy egy kis reformrecept is el kell melléje, ahogy tetszik, nagyon jót lehet beszélgetni. És ez nem kötelesség lesz. Egy idő után annyira megszokják, hogyha nincs, akkor nagyon hiányozni fog. És azt kívánom, hogy ezt a hiányérzést éljék át. Isten kegyelméből segítse a gyülekezetet ehhez, az Úr az ő kegyelméből. Amen.